A szabadkai polgárokat a város főterén először a magyarországi Vegas Show Band, majd utána Dejan Cukic és a Spori Ritán Band szórakoztatta. A hideg ellenére több százan ünnepeltek együtt. Éjfélkor 5 perces tűzijátékot láthattak a jelenlévők, a 2015-ös évben pedig hagyományosan a Kék Duna keringő dallama vezette be őket. A nyilvános szilveszterezések közül a szabadkai volt a legolcsóbb Vajdaságban, hiszen a város nem egész 1 millió dinárt költött a rendezvényre. Az este egyébként elég nyugodt volt, tudtuk meg a szabadkai rendőrség illetékeseitől. Csupán egy autóbaleset történt, de szerencsére személyisérülés nélkül. Voltak azért olyanok is, akik ápolásra szorultak, hiszen Szabadkán 2, Topolyán pedig egy rendbontás, pontosabban verekedést jegyeztek a rendőrök. Egy személy súlyosra, többiek pedig csak enyhébb sérülést szenvedtek. Ami az újszülötteket illeti, Szabadkára az idén még nem jött a gólya, és ahogy a szabadkai kórház szülészeti osztályán elmondták, január 1-én valószínűleg nem is fog születni csecsemő.